torontói Magyar Baptista Misszió elindulása egy családhoz kötődik. 1924-ben költözött Kanadába Nagy Gyula a 6 tagú családjával. Majd az 1924-es évek vége fele Torontóban telepedtek le. Nagy Gyula testvér szívén hordozta, hogy hitét megossza más emberekkel is. Minden nap tartott a családjában családi áhítatot, ahova hamarosan kezdték meghívni barátaikat, ismerőseiket is. Együtt imádkoztak, Bibliát tanulmányoztak, megosztották egymás terhét, segítettek egymáson. Majd az 1929-es év közepe fele, június 23-án 18 taggal egy hivatalosan megalakult baptista gyülekezet lett. Nem volt épületük, ezért a Beverly utcai angol baptista gyülekezetben kaptak otthont. Először Major Mihály, buffalói lelkipásztor szolgált a gyülekezet felé, úrvacsoraosztással, havi egyszeri látogatással, majd 1929-től Balla György lett a gyülekezet lelkipásztora. Balla testvér 14 éven át, egészen 1943-ig végezte a torontói Magyar Baptista gyülekezetben a lelkipásztori szolgálatot. Az 1940-es évek elején 52 tagja lett a Magyar Baptista gyülekezetnek. Volt énekkaruk, fúvós zenekaruk, ifjúsági egyletük, női csoportjuk, férfi csoportjuk. A feljegyzések szerint a Beverly utcai imaházban volt olyan nap, amikor 600 személyt vendégeltek meg, akik nagyon nehéz anyagi körülmények között éltek. A gyülekezet növekedésével kicsinek bizonyult az a terem, az a szoba, amit a Beverly utcai gyülekezet rendelkezésükre bocsátott, ezért elkezdtek pénzt gyűjteni, hogy saját imaházat vehessenek maguknak. 1942-ben birtokukba vehették saját imaházukat, ami Torontóban volt a Robert utca 8 szám alatt. A feljegyzések szerint $8000 vették az épületet, majd még $9000 felújították, és egy otthonos, kedves, őket befogadó épület lett a tulajdonuk. Nagy megvalósítás volt ez, ugyanis a háborúnak köszönhetően elég nehéz gazdasági helyzet volt Kanadában is azokban az években. A saját imaházzal rendelkező gyülekezet, bár voltak kihívásai a 40-es évek második felében, tovább növekedett, és a növekvő közösség miatt szükségét látták, hogy egy saját tábort vásároljanak maguknak. Meg is találtak egy erre alkalmas helyet, Orillia városa mellett, a Kucsicsin tó partján. Pénzt gyűjtöttek, majd 1960-ban Cserepka János lelkipásztor testvér vezetésével megvettek egy 5 ékörnyi területet, mivel a tábor a Ráma nevű falucskában találtatott, Ráma tábornak nevezték el, és máig is rendkívül sok áldást nyújt a gyülekezetünk számára. Gyermektáborok kezdődtek el, ifjúsági táborok, házas konferenciák, Észak-Amerikai Magyar Baptista Szövetségnek közgyűlései, bibliakonferenciái. A táborban hamarosan hétvégi házikókat építettek a gyülekezeti tagok, ebédlőt, konyhát, majd 1975-ben dr. Vicián János testvér vezetésével egy 220 férőhelyes imaházat is építettek, amit tábori kápolnának neveztek el. Torontó város növekedésével nagyon sokan kiköltöztek a belvárosból, és északabbra vettek otthont maguknak. A gyülekezet testvérisége azt a döntést hozta, hogy eladják azt az épületet, és északabbra keresnek imaházat maguknak. 78-ban a Brook Avenue Baptista gyülekezetben kaptak otthont, előbb mint bérlők, majd 1983-ban, amikor dr. Helsi Géza testvér volt a gyülekezet lelkipásztora, megvásárolták ezt az imaházat maguknak. A 70-es évek második felében volt egy kisebb krízis a gyülekezetben, amikor több család elment angol közösségekbe. 89 után, a kommunizmus bukása után nagyon sok új testvér érkezett Erdélyből és Magyarországról. Újra lendült az élet, fúvószenekar, énekkar, ifjúsági csoportok indultak, gyermekfoglalkozás, gyermekbibliaóra, vasárnapi iskola kezdődött el, vagy folytatódott. Ebben a 90-es évek virágzó időszakában Olá Lajos testvér volt a gyülekezet lelkipásztora,
Majd nyugdíjba vonulása után Debrecenből meghívták Dan László lelkipásztor testvért, aki 12 éven át szolgált, mint gyülekezet lelkipásztora. 2007-ben lelkipásztor nélkül maradt a gyülekezet, és az észak-amerikai, illetve az erdélyi magyar baptista szövetségek közreműködésével meghívtak engem egy bemutatkozó szolgálatra, majd azt követően 2008-ban meghívtak lelkipásztoruknak. Nagyon hálás vagyok Istennek, hogy a szolgálati éveink alatt megtartott minket, és megtartott a gyülekezetünket is. Vannak rendszeres istentiszteleteink, és virtuálisan megtartott bibliaóráink. Örülök annak, hogy 2012 óta gyülekezetei istentiszteleteinket élőben közvetíthetjük. A Rámatábor is tovább fejlődhetett. 2012-ben eladtuk a 83-ban vásárolt imaházat, és még ugyanabban az évben vásároltunk egy telket Torontó északi határában, Van városában. 13-ban elkezdtük az építkezést, és a Jóisten kegyelméből 2018-ban felavathattuk új imaház komplexumunkat. Itt az imaházunkban, a szószéknél állva szeretnék hálát mondani Istennek megtartó kegyelméért, amellyel vigyázott ránk, megtartott minket, megáldott bennünket az elmúlt 100 évben. Gyülekezetünk célja, hogy Isten szeretetével fogadjon minden imaházunkba belépő embert. Kívánjuk teljes szívünkből azt, hogy Torontóban élő magyar testvéreinket áldja meg az Úr Jézus, és kívánjuk azt, hogy minden vágyakozó, Isten után kiáltó ember üdvösséget találjon az Úr Jézus Krisztus kegyelméből.